Hogy tetszik a Cleandex Black Friday? Nagyon színvonalas, és örülünk, hogy itt lehetünk. Nagyon jól érzem magam. Nagyon jó kis csapat vagytok, és máskor is szeretnék hozzátok jönni. Jó a hangulat, kedves a kiszolgálás, a Balázsék eléggé segítőkészek. És miért döntöttél úgy, hogy a Cleandex technológiát és gépeket választod? Eljöttem hozzátok bérelni egy gépet, és a Péter és a kollégák nagyon jó visszajelzést adtak erről a márkáról. Jó pár éve dolgozunk már a Cleandex-szel, és nagyon meg vagyunk elégedve. Nagyon fontos az, hogy van egy szerviz háttér mögöttetek, nagyon sok segítséget tudok kapni, ha bármikor szükségem van szakmai tanácsra, úgyhogy talán ezek az indokok, ami miatt a jövőben hozzátok fogok jönni. Én fiatal koromban Cleandex gépekkel tanultam padlót csiszolni, bevált technológia, bevált gépek, nem is nagyon szeretnék váltani. Legelőször kaptunk egy nagyon jó ajánlást, hogy nagyon jó cég vagytok, ugye mi is csinálunk csiszolást, ezt azt, amivel ti foglalkoztok, és ezáltal megpróbáltunk, és semmi problémát nem, rugalmasak vagytok, akármit kértünk, rögtön kaptunk időbe, minden van, nem volt az, hogy várakozni kell, és az ugye nálunk is nagyon nagy előny, hogy nincs az, hogy heteket, hónapokat kell várni egy adott dologra, ami nekünk kellene, és ezért nem is próbálkozunk mással, úgyhogy csak titeket választottunk, és veletek is maradunk.